Sziasztok, Ferenc vagyok, és ismét hoztam nektek egy tenisztippet. Ugye tudjuk, hogy a US Open az év utolsó Grand Slam tornája jelenleg is zajlik. A második fordulóban tartunk, és találtam egy nagyon jó mérkőzést, nagyon jó a szorzó. Ugye hát Kyrgios-Seppi mérkőzésről beszélek, ezt már a Facebook oldalunkon ki is írtam. A 19 éves ausztrál találkozik a 30 éves olasszal, és nagyon nehéz lesz egy olyan játékos ellen érvelnem, aki nagyon magabiztosan játszott az első fordulóban. Ugye a 26. kiemelt Jusnyit verte el, egyébként azt is megtippeltük az oldalon, csak hogy egy kis marketinget csinálja. A 19 éves 193 centi ausztrál az első mérkőzésén rengeteg ázt ütött, szám szerint 26-ot, és 71%-ban nyerte meg az első szerváiból a pontokat. Igazából nem tudok olyat mondani, ami ellene szólna. Összesen 156 pontot nyert meg Jusny ellen, érdekesség, hogy 3-1-re nyert szettek arányában, és Jusny több pontot nyert egyébként. 57 ki nem kényszerített hibája volt, ami igazából sok, de ha azt nézzük, hogy Jusny ellen egy olyan mérkőzésen volt ez, ahol 2 tiebreak is volt, akkor igazán belefér. 68 nyerőütése volt Jusny 45-jével szemben. Nem lehet olyat mondani, ami igazából elnyomna a kis fiatalt. Seppi pedig Stachowskival találkozott, egy sima 3-0-ás mérkőzés lett ez. 3-6-1-6-4-6 arányban nyert Seppi. Hát Nick Kyrgios 26 ászával szemben ő 3 ázt ütött. Mondjuk nem is erről híres, van egy nagyon jó tenyerese. Ő is 71%-ban nyerte az első szervei mögül a pontokat, szóval nem kell azt hinni, hogy egy gyenge első szervája van, nem, egy nagyon jó első szervája van. Ugye hát itt hiába hasonlítgatjuk, hogy hány pontot nyert, mert itt azért lényegében más volt egy 3 szettes sima meccs, vagy egy 4 szettes 2 tiebreakes mérkőzést összehasonlítani. Semmi. Ha azt nézzük, Seppinek 3 nyerőütése volt. Ezzel elmondunk mindent. Semmi nem derül ki igazából. Ami dönthet Seppi javára, és ezért is vagyok én Seppi mellett, hogy ő fogja a mai mérkőzést megnyerni, az a rutin. Tehát Kyrgios 2013 tavaly óta van az élmezőnyben, a profi élmezőnyben, és hát nem sok tapasztalata van, valljuk meg. Az, hogy ITF versenyeken miket nyert éppen, vagy milyen tornákat nyert no-name játékosok ellen, az itt semmit nem ér. András Seppi a maga 30 évével és a rutinjával, hát igazából csak a rutint tudom mondani egyelőre, csak a rutint és megérzés. Természetesen megérzés. Seppi a 49., de volt ő már 18. is az ATP világranglistáján. Míg Kyrgios a 60., ha jól láttam. Már is utána nézek. Nick Kyrgios a 60. jelenleg. Ez se sokat számít, 10 hely. Az igazából, ha most valaki a US Open-en egy nagyot robbant, akár már is 10-20 helyet is ugorhat előre. Szóval ez lenne a tippem. András Seppi meg fogja verni Nick Kyrgiost 2,19-es szorzóért. Nick Kyrgiost tartják esélyesebbnek a fogadóirodák és a bookmakerek. Én ellene tippelek. Remélem tetszettek a tippek, iratkozzatok fel, lájkoljátok a weboldalunkat. Sziasztok!